Sziasztok! Nagy Zsolt vagyok a Vitakin Kft-től, és ma egy olyan problémát hoztam nektek, ami érinti a szerves, szervetlen, természetes, mesterséges területet, de gyakorlatilag egy probléma oldaláról, ami érinti a férfiaknak nagyon nagy százalékát. Ez a prostatával kapcsolatos. Ha te férfi vagy van párod, aki férfi, akkor mindenképpen figyelj oda erre a videóra, mert nagyon sok okosságot fogsz hallani benne, amit utána tudsz arra használni, hogy egy jobb életminőséget éljen az a férfi ember, akit vagy te vagy akivel együtt élsz. Na, tehát ugye gyakran látható az, hogy videókban, reklámanyagokban rohangál a férfi ember, keresi a mosdót, vagy éjszaka magyarázkodik a feleségének, hogy miért is kellett kimennie a mosdóba. Ugye ez a prostatájával kapcsolatos probléma, ami miatt ez előfordulhat, és szeretném bemutatni nektek ezt a szervet, hogy hogy is néz ki. Bal oldalon egy egészséges, jobb oldalon pedig egy duzzadt prostatával rendelkező ábrát láthattok, és ugye ebből jól látszik az, hogy szorítja el a vizelet áramlási útvonalát a megnagyobbodott prostata. Hogy is alakul ki ez? És gyakorlatilag mi az, ami ezt képes megakadályozni? Ugye nagyon sok embert fog érinteni. 40 éves kor fölött már ilyen 60%-át érinti a férfiaknak, és gyakorlatilag 80-90 éves korukra majdnem 90-100%-ukat is érintheti. Mik is ezek a problémák? Ugye gyakori vizelési inger, akadozó vizelet, csepegő vizelet, szexuálisan nem annyira teljesítőképes, és ez ugye pont ezek azok a dolgok, ami miatt mondjuk szellemileg is ugye egy kicsikét rosszabbul fogja érezni magát, sőt, sokszor elég rosszul. Mi az, ami segíthet ebben? Növényeket fogok nektek ma bemutatni, amik jótékonyan tudnak hatni erre a kis szervre. Gyakorlatilag az első, amit szeretnék bemutatni nektek, az a fűrészpálma. Ugye beszéltem nektek arról, hogy ugye a férfiaknál ez a változás hogy is történik. Ugye férfiaknak az egyik fő hormonjuk a tesztoszteron. Van egy vegyület a szervezetünkben, ami a kor előre haladtával felszaporodik, és elkezdi lebontani ezt a tesztoszteront a férfi szervezetében, és ebből adódóan egy olyan átalakuláson fog átmenni, aminek az eredménye az, hogy a prostata sejtek is felszaporodnak. Ugye nézhetnénk azt, hogy mondjuk fogom és megemelem a tesztoszteron mennyiségét, és akkor jobban érzi magát az emberke. Ezzel egy baj van, hogy gyakorlatilag több vegyületet fog tudni átalakítani, és ezáltal gyakorlatilag gyorsítani fogom a folyamatot. Tehát az igazán jó megoldás az lenne, hogy meggátolni az átalakítást. Na most a fűrészpálma ebbe fog segíteni. Egyszerűen megakadályozza annak a vegyületnek a keletkezését, ami átalakítaná a tesztoszteront, és ezáltal ugye már eleve nem tudnak felszaporodni a prostatasejtek. Na, de hogyha már felszaporodtak a prostatasejtek, akkor mit lehet vele kezdeni? Ugye valahogy az lenne a jó, hogyha le tudnánk őket bontani, illetve le tudnánk csökkenteni ezeknek a kis sejteknek a számát. Ugye két növényt tudnék erre mutatni nektek, és két kutatást szeretnék ezáltal bemutatni. Az első, ugye a kisvirágú füzike, a kép alatt ott látjátok a kutatásnak a címét, és gyakorlatilag mikroszkóposok képeken szeretném bemutatni neked, hogy balról jobbra haladva az alsó három kép abszolút megmutatja azt, hogy az élő sejtek hogy kezdenek el elhadni, hogy sötétednek el, és hogy csökken le a sejtszám. Ugye, ha a sejtszám lecsökken, akkor egyértelmű, hogy összehúzódik a prostata, és már nem fogja úgy elzárni azt a területet, és nem fogja akadályozni. Ugye egy másik növény, a 2. számú növény, amit szeretnék mutatni nektek, az pedig a csalán. Egy egyszerű csalán, nagyon-nagyon sokféle vegyület található a csalánban, ami gyulladáscsökkentő, és ugye itt is bevágtam azt az aktuális kutatást, ami ezt legjobban bemutatja, hogy mennyire hatásos ez a növény, és hozzá szintén raktam nektek egy kis diagramot, megmutatva azt, hogy a cellák, a sejtek száma a prostatában hogy csökken le a hatására. Tehát gyakorlatilag hoztam nektek 1, 2, 3 növényt, az egyik megakadályozza, 2 pedig már visszafordítja, segíthet visszafordítani azt a folyamatot, ami elindult. A fitoterápiában van egy olyan mondás, hogy gyakorlatilag, hogyha több növényt kombinálunk egymással, akkor megtöbbszörözik egymás hatását. Ez itt is igaz. Ezt a 3-at, ha együtt használod, akkor nem, mint hogyha 3 önálló növényt használnál, hanem olyan, mint hogyha mondjuk majdnem 5 féle növényt is használnál egyszerre, olyan eredményeket érhettek el. Gyakorlatilag 4-6 hét alatt már egész komoly változásokat lehet elérni, és egészen jó eredményeket abban, hogy jobban érezzék magukat a pasik a bőrükben.
Remélem ezzel a videóval is megint tudtam egy kicsit segíteni számotokra, és hogyha kíváncsiak vagytok még hasonló okosságokra, akkor iratkozzatok fel a YouTube csatornánkra, várlak majd benneteket egy következő videóval, és addig is sziasztok!